Sziasztok! Ebben a videóban hangos magyarul játszik. Mogyi most nincsen itt, csak én játszom. Most kezdtem el ezt a Brawl Stars nevű játékot. Ott elkezdtem el, mert híresség, én is kipróbálom. Mondtam, de megy tovább. Na, mehet. 1, 2, 3, beindul a meccs. Na, először Battle Royale-ozunk a meccsben. És iratkozzatok fel rám, meg a sorcaimat lájkoljátok. Hát most ebben a videóban nem fogok előre megmondom, nem fogok semmi sem venni. Ezt előre megmondom. Az a baj, hogy előttetek nyitottam ki ezt a pakkot. A legendary blokkot, vagy mit, nem tudom, azt a legendary csillagot, és onnan, srácok, az nagyon durva volt. Ez a skin jött be a mitikák közül. Ezt adta be. Én akkor így, oh my god-oztam. Miért kell ennyit harcolni? Végre. Valamit csinálsz, te skin? Csinál valamit végre. Ne! Addig állítgattam a kamerát, még nem ez. Ne! El Primo. Miért kell mindig elprimózni ide-oda? El Primo. El Primókat utálom. Hogyha ennyire utálom, akkor leszek egy El Primóval. A másik telefonom, a másik tabletemen megvan a nagyon jó skinnek vannak, de most El Primóval játszok, ott sokkal jobbak vannak, az biztos. Nekem a kedvencem a Edgar, de eddig csak az nincsen meg, itt a másikon megvan. Mehet El Primo! Ne, megint besprézik ide. Pontsat a közepén. Itt a csütötér. Ne. Obelo. Ne, ezt nem élem túl. És túlélem. Ez jó, ne. Jó. Meg sem moccantam már meg sem moccant a skinnem. Halljátok! Ez egy picit fura meccs volt. Mi ez a 2 events? Na, tovább megy a videónk. Csak egy picit várok. És megy tovább. Na, megy tovább. Most már kell játszunk. Játszunk egy ilyen ballosat, visszatérek ezzel a skinnel. Ne nyomogass már azt a gombot, a ujjacskát, a gép. Na, srácok, nem áll. Ne. Oj, miért? Ne. Oj. Egy picit ez rossz érzés ilyenkor. És. Ne. Hát azért nyernek ők mindig, mert őknek 200 000 HP-s van mindig, persze. De ez nem ér, mert neki 200 000 millió 200 milliárd 200
HP-juk van. Én addig játszok ezen a brúballon, vagy nem tudom, hogy hívják ezt. Addig játszok, amíg meg nem nyerek egyet. Ezt talán megnyerjük, mert ott van az a passos gyerek. Ott van az a passos gyerek. Ledőlt most a kamera. És ne a passos gyerek. Ne a passos. Ne. Jó. Jó. Hát megöl persze meg. 200 HP-val. Nem 200 millió HP-val. De tényleg. Hát ezt itt bevédem. Bevédtem a egyik oldalt, de a másik oldalt nem tudom bevédni, bezzeg meg. Primo! Hogy nem lehet? Unatkozni fogok a következő videóba. Veszek valamit, de azért szemüvegezős lesz szerintem. El Primo-val vagyok? Hát azt tudtam, hogy El Primo-val. Ne. És legyőzem. Ott meg hogy egy lövésre se talál el. Ne. Köszönöm. Ez jó érzés. Hogy? És bemegy a gól. Ott a gól. Most elkezdett táplálni. De elkezdődik a meccs. Milyen gagyiság ez? Ez kezdődik, ja. És én leszek a meccsben a sztárjátékos, úgy látszódik. Mondom, én leszek a sztárjátékos. Hú. Én csak átvezettem egészbe a labdát. Hogy ő a star player? Mondja már meg! Én voltam a star player. 2 gólt rúgtam be. Ez meg hogy? Skamuzás. 2 gólt berúgok már. Más a star player. Nem akartam, nem már! Miért nyomtam meg? Hát... Vele leszek most egyet. Nem a balosba akartam lenni. Most kidőlök egy időre, és visszadőlök. Majdnem ugyanolyan skinek vannak egészben. Gól! Liga. Húg. Hibi, haba, huba, kozsrénás, ha. Ali, kala, pila, fú. Hát biztos az a sirály lesz most a star player. Ki az? Ő az? Megőrülök. Ezt meg hogyan? Megint eldől a kamera. Hogy lehet? Megnézem, hogy valami a shopba free. Hogyha nem, akkor lelépek. Jó shop. Free.
PS, de nem akarok feliratkozni a csatornájára, vagy mi? Hát hülyeséget beszéltem most. Ezt nem akarom megvenni, hülyeség túl gyagyós. Most nincsen semmi újság. Most én a legkedvembe megvenném őt, hát őt én örömmel megkapnám, vagy megvenném, csak nincs rá még. Na, véget is kell, hogy érjen a videóm. Megnézem, hogy valamit lehet venni ezek közül, hát nem tudok semmi se. Ez a legjobb. 29. Noki. Sherlex. Olyan Noki ez. Olyan. Jaj. El primo is here. Is here. Nem mutogass a gép a kis ujjacskáddal. Nem tudom megvenni ezt. Mondd már. Jó van, véges kell, hogy érjen a videóm. Amúgy csak egy kammonöm van, 3 uncommon és egy rérem, nem egy szuper rérem, nem, az egy common, rér, 3 rér, egy szuper rér és egy mythic. Vége is kell, hogy érjen a videóm. Pápá, srácok!